Sok szeretettel köszöntök mindenkit, következik a Borussia Dortmund és a Nice összecsapása az UEFA Európa Liga legjobb 32 csapata között. Az odavágókat tekintve a Dortmund-Nice meccset közvetítjük elsősorban, hiszen megkezdődnek az Európa Liga tavaszi küzdelmei is a legjobb 32-vel. Hát hosszú még az út mind a Dortmundnak, mind a Nice-nek az esetleges döntőhöz, hiszen ugye itt lehet kvalifikálnia valamelyik csapatnak magát majd a legjobb 16 közé. Hát na, meglátjuk mindjárt, hogy az odavágó hogyan alakul. Megvoltak tehát akkor a himnuszok, mint vált az Európa Liga himnusza. Nézzük a két csapat összeállítását. Ami a hazaiakat illeti, a kapuban ezúttal Marvin Hitzfeld, úgyhogy ő lesz most a Dortmundiak svájci kapusa. Guerreiro, Hummels, Akanji és Müni alkotja a védelmet, a középpályára bekerült Can Witzel, illetve Bellingham, előbb pedig majd a Thorgan Hazard, Holland, Royce hármas csatároz majd a Nice kapujára. A francia csapat a Nice úgy került ide az Európa Ligába, hogy meg rögös utat járt be, hiszen nálunk Franciaországban ugye a bizonyos kupadöntőbe bejutott, és ezzel ugye a legjobb négy között végzett második helyen. Ez pedig Bajnokok Ligája indulást ért, és a csoportjában meg tudta előzni a Zenitet, ám a Tata nem, illetve az Inter mögött végzett, úgyhogy a harmadik helyjel kvalifikálta magát az Európa Liga legjobb 32 csapata közé, a Dortmund pedig alapból is az Európa Ligában szerepelt nálunk, ők a csoportkörben igencsak simán jutottak tovább. Itt van tehát a francia kezdő 11-je Benitezzel a kapuban, Camara, Dante, Todibo és Atal alkotja a védelmet, most viszont a mérkőzés már kezdődik is ebben a pillanatban, sárgában tehát a Dortmundiak. Witzel kapja már a labdát. Can. Annak Bellingham. Hummels. Visszapassz Cannak. És akkor ez így Dolbergé, Kluivert. Dolberg, ez remek labda, és ez így gólhelyzet bizony a Nice előtt. Ott a lövés is. Kapu fölé azonban Kasper Dolberg. Volt az első helyzete a franciáknak. Can. Bellingham. Bellingham remek labdát kap, és ez egy gólhelyzet a Dortmundnak. Bellingham be középre, Holland gólhelyzetben, Holland még! Belelövi a kapusba Benitezbe. Újabb nagy helyzet maradt ki most ezúttal a Dortmund előtt. Hát bekezdenek a csapatok, maradjunk annyiban. Todibo. Schneiderlin. Dante. Meunier. Ott a fejes. Akanji. Hummels. Ez megvan Lismelunak, Lismelu alámel, de hát ez így a kapusi egyértelműen Hitz fogja meg. És Hitz már rúgja előre bizony, Atal. Schneiderlin. Claude Maurice. Claude Maurice, jó a csele, és ez gólhelyzet így a Nice előtt. Claude Maurice viszi befelé, és Hitz véd megint nagyot. Szöglet a Nice-nek, 16. percben. Jól is szállasz be, Dante! Tudod fejelni, és még mindig ott van a labda, sikerül blokkolni. Óriási Nice helyzet megint. Camara, hát egyelőre jól játszanak a franciák itt a Signal Iduna Parkban. Güri. Jó cselek, a Mingiri még. Leviszi a szélre, Meuniert is ott hagyja Giri. Beemeli. És ott a gólhelyzet, 1-0 a Nice javára, Dolberg. Hát ez egy óriási védelmi hiba volt, Dolberg az ellenféltől kapta a gólpasszt. Itt Akanji becsúszik, Witzel pedig lefejeli Dolbergnek. 1-0 vezet a Nice, ugye nincsenek már idegenben lőtt gólok, ugye itt az egy egyenes kieséses szakaszban, úgyhogy a Dortmund ezt egy góllal kiegyenlítheti, akár már most Holland, de nem tud túljárni egyelőre Benitez eszén. Hát így is előnyben a Nice, ráadásul idegenben szerzi a vezetést, ami hát most már igazából csak bravúrnak számít, de úgymond különösebb jelentősége nincsen már. Lismelu. De megérdemelten vezet a Nice, még hogyha egy nagy hiba után is. És Dolberg, aki ugye PSG elleni döntőben is eredményes volt, most ismét betalál egy nagy csapatnak. Holland gólhelyzetben közben, Holland viszi befelé,
Ó, de rossz passzt adott. Ezt már egyedül berúghatta volna, de ha pontosabban passzol a norvég, akkor még inkább. Lehetett volna belőle valami. Rice. Ugye visszavágóját nem közvetítjük ennek a párharcnak, hiszen annyi jó mérkőzés jött össze itt a legjobb 32 között, hogy majd három meccset megmutatunk a visszavágókról is, ide az odavágókról is, ugye egyedül a Ferencváros-Róma párharcot közvetítjük oda-vissza. Mindegyik meccsből legalább egy képernyőre kerüljön. De közben Dolberget nézzük, mert a beadása után újabb gólhelyzet, és Hitz végül ezt most megfogja. Giri csapott le ott a pattogós labdára. Schneiderlin. Lismelu. Lismelu másik oldal, Kluivert. Ez remek. Kluivert be középre, gólhelyzet megint. Hitz. És még mindig ott van. Ez fölé. Közel állt a második gólhoz az Ogi Sinis. Akanji. Witzel. És most akkor megindult egy kontrával a Dortmund. Witzel. Witzel, Alámel. Holland. Holland jól veszi át ezt a helyzet. Holland még mindig. Holland be középre, sakmatott az egyenlítő gól. Bellingham a gólszerző. Kiegyenlít át a Dortmund a 40. percben. Erling Holland remekül adta ezt most be, hogy az előbb elrontott egy nagy paszt. Most viszont kiszolgálja Bellinghamet. Itt Holland lemegy a szélre, be is adja, Bellingham pedig belövi. Egyenlít át a Dortmund a 40. percben. De nincsenek már nálunk ugye hosszabbítás itt az Európa Ligában, tehát amennyiben mondjuk döntetlen születik, akkor majd 11-es párbaj dönt. Rice, remek labda, Witzel gól helyzetben! Nagyon eltörte, de egyébként lesen is volt már a belga. Benitez. Jó az. Holland. Holland viszi be, és lövi el! Benitez. Egy perc lesz majd a hosszabbítás az első fél időben, Guerreiro. Jól. És még ott lehet Witzel előtt. Witzel betekeri. És még mindig ott van. Royce, ezt megblokkolják. Úgyhogy ezzel fog véget érni az első fél idő, Dortmund néz 1-1. Elkezdődött tehát a második fél idő. Ez tehát a Nice kezdte, és a Nice viszi előre a labdát Dante személyében, Dolberg. Gólhelyzet, Dolberg jól visszafelé csele, megint a Dante, gólt lő! Vezet a Nice megint. A második fél idő legelején sokkolja a Dortmundot a francia csapat. A volt Bayernes Dante a gólszerző. Még éppen, hogy elérte becsúszva ezt a labdát. Így Dolberg remekül fordul meg, be is adja, jön Dante, és becsúszva szerzi a gólt. Előre jött a brazil védő, és gólt is szerez. 2-1, ismételten megszerzi a vezetést a Nice. Hát nagy bajban a Borussia Dortmund, legalábbis egyelőre így a párharcot tekintve. Papíron a németek az esélyesei ennek a párharcnak, de hát egyelőre a Nice borítja mindezt. Dolberg, újabb gólhelyzet. Akanji ezt most elnézte. Dolberg viszi 1-1-ben. Dolberg! Hitzvéd. Jó, lefejelt labda, és ez így bizony megint csak a Nice-é lesz. Lismelu. Lismelu, óriási labda, Giri, a sakmat lehet, Giri emeli át, Claude Maris egyből, Hitz védése, és aztán tudta karítani a Dortmund, Akanji. Thorgan Hazard. Lopat majd a Nice. Atal. Kluivert. Lassan Claude Maris. Nem találja magát a Dortmund a második fél időben. Nyilván az a Dante gól sem tett nekik jót, de hát azóta sem tudtak egyáltalán alig átlépni a felező vonalon. A Nice pedig nagyon közel a harmadik gólhoz. Tényleg kérdés, mikor rúgják meg a franciák, mert egyelőre most nagyon benne van a játékukban az újabb találat. Lismelu. Amingiri, ezt talán még eléri bizony, és be tudta tenni Lismelunak, aki ezt lőheti, akár Lismelu. Meg is teszi. Blokkolták, ezen volt jó lövés. Schneiderlin viszont még helyzetben, és aztán ott lesz a harmadik. 1-3, Schneiderlin rúgja be. Kellett hozzá, nem kis szerencse is, hogy Hitzről visszapattant a franciához, de megvan a harmadik gól, ami annyira érett már a Nice-nek. Itt Schneiderlin ellövi, ezt nagy bravúrral védené Hitz,
nem pattanna vissza. És így az üres kapuba csak be kellett vezetnie Morgan Schneiderlinnek. Nőttől már nagy csapatnak gólt ebben az idényben, nálunk ugye még ősszel az Inter ellen a BL-ben. Ezt a meccset közvetítettük, más kérdés, hogy azzal csak szépített a Nice, és végül 3-1-re kikapott, most 3-1-re vezet. Dahoudian Chan helyett cserél a Dortmund. Holland. Holland szépen csinálja, és aztán kap egy szabad rúgást majd a hazai csapat. Dante pedig egy piros lapot. Hoppá. Hát fordulhat a kocka. Dante gólt szerzett a második félidő elején, a csapata már kettővel megy, most meg Dante kiáll, és dortmundi szabadrugás. Ember előnybe kerül a Dortmund, de két gólos hátrányban. Guerreiro rúgja, el kapufa! Óha, hát Benitez ezt végignézte, hogy a keresztlét mentett. Ezt megvédi. Hazard fejelt. Na, életjeleket adott magáról a Dortmund. Akanji. Erling Haaland. Az remek. Royce. Jó cselek, Marco Reus, az gyönyörű, Reus lő, mellé megy. Az ember előny az kicsit felébresztette a Dortmundot. Lejön a Dortmund gólszerzője Bellingham, Brandt váltja, ez meg egy óriási hiba volt a Todibótól, Holland kihasználja. 3-2. Todibó eladta a labdát, és ebből gólt szerez a Borussia Dortmund. Hát hogyha a Nice góljánál azt mondtam, hogy benne volt a pakliban itt a Dortmundnál egyértelműen, mert az ember előny óta volt 2-3 nagy helyzet a Dortmundnak, és most már megvan a gól is. Erling Haaland a Nice kapuját is beveszi. 3-2, de még mindig a Nice vezet. Dolberg. Akanji. Julian Brandt. Dahoud. Ó, Dahoud! És Todibó, Benitez, azt a mindenit mi volt itt. De védett Benitez Hollanddal szemben. Benitez kirohant a kapujából, átemelték rajta a labdát, és így lett helyzet, meg így is helyzet van, újabb Benitez védés. És most sikerül kirúgni. Nem túl messzire, mert ez még mindig a Dortmundé. Holland, jó lövés! Nem is annak tűnt elsőre, de bőven felé vágta. És őt hozza le. Bizony Marco Rose. 6 lövése volt Haalandnak, abból egy gól, és jön Malen. Viccel. Malen. Először egy labdához a Haaland, de már a helyzetbe kerül Donny Malen. Szép cselek, még mindig Malen gól helyzetben. Malen! Nem sokan múlott, hogy egyenlítsem. Atal. Dolberg. Az remek, Schneiderlin. És ezzel így most kontrázhat a Nice, Schneiderlin. Ott a nagy kihelyzet, Schneiderlin még lőgol, 4-2. Schneiderlin duplázni tud, és ezzel a Dortmund megint két gólos hátrányban. A semmiből előre jött egy kósza kontrával a Nice, de hát nem voltak hátul a németek védői. 4-2 a Nice javára. Hát nagyon elveri a Nice a Dortmundot idegenben. 2-4. Pedig most az utóbbi percekben nagyon közel állt a Dortmund az egyenlítéshez, ez végül nem jött össze. Schneiderlin. Akanji. Lesz ebből így egy szabadrúgás. Lehet még egy lap is. Oda megy a játékvezető, de nem ad sárga lapot. Akanjinak. Claude Meri szabadrúgás a 87. perc. Lesz-e még egy Nice gól. Hoppá! Kapura rúgta Claude Meri, Hitznek kellett fognia. De egyelőre úgy néz ki, hogy nem lesz. Nem vissza tud eljönni a Dortmund. A franciaországi visszavágó előtt legalább egy gólra, mely legalább kettőt kell rúgnia majd a 11-es párbajhoz. Majd nincs benne. Dahoud. 3 perc a ráadás. Dahoud emel alá. Hazard veszi át. Az jó lehet. Hazard lő. Nagyon gyenge volt. Benitez megfogja. És lehet ez volt az utolsó esélye a Dortmundnak ma a gólszerzésre. Vagy itt a második. Brandt. Brandt. És itt lesz az utolsó, mert hogy egy szabad rúgás, és egy sárga lap is jár mellé. Hát elkapta. Na nézzük, lesz a szépítő gól itt a végén, ezzel átlépi, ezt Royce fogja rúgni. Royce! És mellé megy. Itt a vége, Dortmund Nice 2-4. Nehéz helyzetben a Borussia Dortmund, majd a franciaországi visszavágó előtt.